Ez tulajdonképpen a magyar emberek és a magyar kormány szándékát hitelesíteni, hogy idejönni, ott, ahol tényleg gond van, baj van, nehézség van, és ott segíteni helybe. Természetesen nem fogjuk Afrika problémáit megoldani, de magunkét hozzá tudjuk tenni, és Magyarország olyan helyzetben van, hogy karakteresen, érthetően, láthatóan kell fogalmaznia, mert felelősségünk van. Az Afrika keleti partján fekvő 50 milliós Kenyában 2011 óta több száz ember veszítette életét dzsihadista csoportok terrortámadásai miatt. A legaktívabb szervezet az Al-Qaida terrorhálózat tagjaként az Al-Shabaab milícia, amely az elmúlt évek legvéresebb mészárlásaért is felelős. 2013-ban például 60 embert öltek meg egy Nairobi bevásárlóközpontban. 2015-ben 147 embert gyilkoltak meg egy egyetem megtámadásakor. 2019 elején pedig 21 emberrel végeztek egy fővárosi hotelben. Kenya azután vált az iszlamisták célpontjává, hogy 2011-ben a szomáliai hadsereggel közösen próbált meg fellépni az északkeleti határon és a tengerparton aktív terroristák ellen. Ettől kezdve a szélsőségesek a muszlim Szomália meggyalázójaként tekintettek Kenyára. A keresztények különös veszélynek lettek kitéve, amiben a robbantásos merénylettől kezdve a késes és fegyveres támadásokig, illetve templomok felégetéséig minden beletartozik. Kenyába azért érkeztünk, hogy felmérjük azokat a helyszíneket, amiket érdemes lehet bevonni a Hungary Helps program támogatott projektjei és célkitűzései köré. Olyan helyszíneket keressünk, amelyik alapvető humanitárius célkitűzéseinket segítenek teljesíteni, tehát emberéleteket szeretnénk menteni itteni jószolgálati partnerek által. Másrészt teljesítik azt a politikai célkitűzéseinket, hogy a migrációt mérsékeljük, hogy a dél-Szahara alatti, a szubszaharai régió az Európába irányuló migrációnak egy nagyon fontos kiindulási régiója. Mi úgy gondoljuk, hogy nem a migrációt kell támogatni, hanem éppen, hogy segítségnyújtással a helyben maradást kell támogatni. És a harmadik ilyen fontos prioritási vonal az, hogy erősítsük meg a keresztény közösségeket, mind Kongóban, mind Kenyában. Afrika problémái nem tudjuk, hogy megoldható-e. Az én életemben, a mi életünkben, amit lehet, meg kell tenni, és úgy, ahogy. És szerintem ezzel nincs itt filozofálni, mert ilyen alapon leülhetünk, és nem csinálunk semmit. Tehát az világos, hogy ha nem segítünk, nem jövünk ide és nem segítünk itt, akkor ők fognak jönni. Ez ilyen egyszerű, de mindenkinek az élet rövid, és abba kell azt megtenni, amit lehet. A Hungary Helps programnak egyik jellegzetessége, ami megkülönbözteti sok más humanitárius kezdeményezéstől, méghozzá az, hogy mi mindig megtaláljuk azt a helyi partnert, amely képes változást elérni a humanitárius fronton, és utána közvetlenül támogatjuk. És úgy támogatjuk, hogy nagyon erősen támaszkodunk a keresztény egyházi hátterű szervezetekre, mert látjuk azt, hogy néha olyan erős és fontos a szerepük az afrikai társadalmakban, hogy még a hatóságok, a kormányzatok szerepét is átveszik a szociális ellátásoknak a biztosításában. Ami a remény táplálja az én szívembe, az, hogy ezek az emberek nagyon szeretik a Jóistent. Meglepő, több szertartáson is részt vettük, hogy milyen vidáman tudnak énekelni, táncolni. Hát itt egy szentmise 2-3 óráig tart. Igazából, aki meg van keresztelve, az mindenki megy szentmisére, és hát
látni azt, hogy mekkora áhítattal, szeretettel vesznek részt ezeken a szertartásokon, hát nekem, mint katolikus papnak, ez igen, hát nagy öröm volt. But I'm not the shortest star in the world. I like your son very much. Okay, look my friend here, you swim. But you really know that they come. My name is Charles Tomorrow. Aki nem misszionárus, az jobb, hogyha otthon marad a szülőföldjén, és hát ott a népének gondjait, bajait fölvállalva, feladatokat megoldva éli életét. Tehát mindenképpen én úgy gondolom, hogy buta dolog lenne egy nagy fakalánnal a nagyvilágot jól összekutyulni, hanem az kell, hogy mindenki a maga drága szülőföldjén, ahol az Isten őt megalkotta, megteremtette, megálmodta, az ő őseinek a temetője, ahol van, ott ő élje szépen az életét, és hát bontakoztassa ki saját magát, építse Isten országát. Úgy érzem, hogy minden szegénység, minden gond, minden probléma ellenére Afrika a remény országa. Én nagyon sokszor jártam ilyen nyomorúságos helyeken, de olyan szegény nyomornegyedekben, amiket itt most láttunk az út során, ilyet nem igen láttam. Némi hasonlóságot, kisebb kiterjedésűt igen, de ilyen töményen, és talán az is, hogy ilyen bemenni a nyomornegyedekbe, beszélgetni, találkozni ezekkel az emberekkel, akik ott élnek, látni a lakási viszonyaikat, látni az egészségügyi helyzetüket, látni a teljesen reménytelennek kinéző sorsukat. Egy ilyen útnak az ugye a személyes lecsapódása nagyon elgondolkoztatja az embert azon is, hogy ahogy mi Európában élünk, ahogy Magyarországon élünk, amilyen körülmények között zajlik a mindennapunk, amink van, ami után átsingózunk, ami miatt kétségbe esünk, amitől elromlik a kedvünk, hogy ha az ember egy ilyen kirándulást végez, akkor azért sok minden átértékelődik. Van az a régi mondás, hogy ha egy embert megmentünk, egy világot mentünk meg, egy egész világot mentünk meg. És hogy ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy egy csepp a tengerben, amit teszünk, és legtöbbször azért nem egyes embereket jelentenek ezek a projektek, hanem több embert is. De ha csak egyetlen embernek is sikerült valamiképpen visszaadni a reményt, az indulási lehetőséget, a növekedéshez, valahogy a hitben való megmaradáshoz, akkor az már megérte. Kenyában a nélkülözés, a vidéki régiók nélkülözése mellett már a keresztény üldözés, illetve az iszlamizmus is felütötte a fejét. Ezért fontos az, hogy együttműködjünk helyi keresztény közösségekkel, de ami nagyon fontos, és ezt mindig hangsúlyozni kell, hogy nem úgy, hogy a kedvezményezettek azok nem kizárólag a keresztény emberek. Tehát támogatást adunk
egy olyan keresztény jószolgálati szervezetnek, amelyik például Nairobinak egy nyomornegyedében, egy szamjában menti meg az utca gyerekeket a szószoros értelmében, de akiken ők már segítenek, azok nem feltétlenül keresztények lehetnek, muzulmánok is, a szenvedésnek nincs ebben az esetben keresztlevele, hanem együtt fordulnak minden csoportból származó szükséget szenvedő emberhez. In Kenya, we have had certain major difficulties. One has been ethnicity and the planting of hatred between tribes or people of different ethnicity, and the wrong competition and the wrong grouping just because of ethnicity and not because of a rational reason of grouping for good cause. This attacks the central core of the Christian message of love of neighbor and without distinction or discrimination that I embrace, like Christ embraces everybody, rich or poor, of one particular tribe or clan or the other. That is what we are trying to deepen, and maybe is the biggest challenge, advocacy of justice and peace by bringing about the sense of openness across ethnicity.